óceánban sétál, közlekedik. Sétáltatok Nem a mondtam Ruszik. ki! Tehát akkor a Ruszik sétál, az volt mi a Sétál! Szóval ezek az elődeink, és abból is a lehető legnagyobb fajta. Hát No. ugye, ahogy Viktor vs. Born. Sziasztok srácok, én Viktor vagyok. én pedig Barna találóst fogunk játszani, és 6 szó lesz, nem hogy 6 szó lesz, aminél mindegyik szónál lesz 6 tiltott szó. És lesz valami bukó. A losernek, aki veszítetted, a vesztesnek, az elbetűnek. Írjátok meg komment szekcióba, hogy a következő videónál mi legyen a Bünti. Büntetés. Na, az első szót egyébként Viktor fogja kezdeni, szóval, ha jól magyaráz, akkor neki 2 pont, nekem 1, és utána meg cserélünk. Ja. Na, Már fel kell készüljek még egyébként, mert nem olvastam végig, hogy mik a tiltószavak. Mikrofon esik meg. ez le. Ez most nem mondom el, hogy mire emlékeztem. És így? Na. Nagyon jó. Nekem jó, ha nem lankad le. Hát, hogyha lelankad megint, akkor majd rácsapok egyet, érted? Viktor vs. Born. Ez egy állat, ami állatkertben él, és ilyen meglehetősen ilyen nagy, érted? Fú, Meg zsiráf. magas. Zsiráf? Igen. What the fuck? Amúgy literálisan, amikor kimondtad azt, hogy ez egy állatkerti állat, a zsiráfra gondoltam. Az az De, hogy így, de még nem mondtad semmit, csak azt, hogy egy állatkerti állat, én meg így mondom most bazeg ez a zsiráf, de esküszöm, hogy full izé. Na, hát látni mondom, amúgy nem is tudom, hogyha mondjuk én állatkerti állatra gondolnék, lehet, hogy amúgy a vízilovat mondanám. Amúgy. Srácok, jön a második szó, ami nekem az első. Az elején nem mondtuk, hogy ezek állatok lesznek, mindegyik szó állat. Úgyhogy... A tematika csak állat, tehát semmi más, csak állat. Úgyhogy akkor valami Viktor készen beszámol. Na, mondjad. Na, az oroszlán királyba ilyenek szaladgálnak a réten. Nem láttam az oroszlán Hogy nem látod? Nem. Ember, ez volt az egyetlen, amit Hát tudtam miért? volna Egy róla Godzilla? mondani. Amúgy az. What? Nagyon jó vagyok! A réten! What? Ha baszik bármilyen állat szaladgálhatna a réten, honnan jött a gazella? Gigacsed vagyok már megint. Honnan jött? Én ezen most nem tudom túltenni magam. What? Hát, Hogy? Hát bazd meg bármi szaladgálhatna, érted? Lehetne izé, nem tudom, Vagy antilóp, zebra, vagy a faszom tudja, gazella. Jó. Na, mehet? Akkor 3, 2, 1. Na, meglepetésképpen ez egy állat, még mindig. De tudod, tehát ez egy ilyen, van bajsza, Bajsza. igen, meg ilyen agyaros, érted? Agyaros. Nagyon szőrös, Szőrös, aranyos. és Bajszos. hosszú farka van. Nem tudom, most valami a vidra jut eszembe, de nem az. Nagyon hosszú a farka, érted? Hosszú farka. Meg ilyen Hód. körmei vannak. Körmei van. Igen, meg kergetni szokott, ilyen vadász állat. Vadászállat. Ilyen, egerekre vadászik. Hát macska, de hogy... Igen, macska. Ez volt a macska? Macska. Nagyon ügyes meg, Arni! Jézusom. Ja, amúgy kb. 40 már- valamennyi volt. Na, azért nem jutott eszembe, hogy mit szokott csinálni, hogy egeret kerget csak a végig. Jó. Jézus. Ja, hát ott volt a kutya, nyilván ott van. Na, akkor nézem a szót. Gaci! Bazd meg! Nem tudom, miért röhögnek. Ez mi a fasz? Aj, Ember, várj, nem Még gondoltam nem olvasta végig. végig. Várja, mit nem szabad? Hadd olvasta végig, érted? Tehát megadjuk a lehetőségeket. Hát, jó, oké, mehet. Jó, várj. 3, 2, 1. Szóval ezek az elődeink, és abból is a lehető legnagyobb fajta. A mai napban. Ilyen mai nap. Hát No. ahogy az elődünk volt! Egy ló vagy! Mert a lovakon megy, nem? De Tehát, mondom, az elődeink! hát az elődeig érted? Jó, egy állatkertben van, nyilván őt is megtalálod. Gorilla! Na, köszönöm. Na,
Előde, Azt hittem, ló, hogy- mi a fasz? De hogy jött a ló? gondolt. Persze, apáink lovak Azt hittem, voltak. hogy érted? Mi a fasz? Na, elődeink, hatalmas nagy darab, ló. Hát mert ebből, hogy hatalmas nagy darab, érted? Arra Hát az gondoltam, hogy az hogy elődön? a visszafele nyilazó apáink, érted? A Kárpát-medence meghódításánál. No. De nem. Oh my god. Hát ami végül is. De Hova? nézd meg az első szót. Az, hogy te. Fuck. Jó, hát amúgy szerintem meghagyom. Na, akkor 3, 2, 1. Na szóval, tehát ez ilyen orbitális méretű. Bálna. Nem vízi. Nem bizony. Szárazföldi. Szárazföldi. És ilyen, hát szokták őket vadászni, azt hiszem, valami ilyesmi. Orszarvú. Meg ilyen orbitálisan nagy... Aztán kimondtam, hogy nagy geci. Kurva élet! Let's go! Szóval hatalmas fülei vannak, érted? Elefánt? Igen. Nagyon. Bárszak ezt beírom, hogy nagy geci. Akkor egy ponton van itt. Igen. Let's go. Ti is hibáztatok volna, mondjuk. Írjátok meg a chatten, hogy nem. Itt van. De ezt, hogy kimondom nagyot, Jó, menjünk. Vagy mondd. 3, 2, 1. Jó, szóval ez az állat nagyon-nagyon délen lakik. A hasán szokott csúszni. Pingvin. A hasán szokott csúszni. Na nézzük a következőt. Szeretném. Szóval meglepetésedre ez is egy állat. Ez... Él. Igen. Ez itt a óceánban szokott lenni. És tudod, az óceánban sétál, közlekedik. Sétáltat Hát nem mondtam ki, az, hogy Tehát akkor úszik, sétál, az volt mi a fasz? sétálgat! Tehát egy hal, de nagy hal, érted? A IQ szintje... Delfin. Igen. Jó. Az óceánban sétál. Nem mondhatom ki, hogy úszik! 3, 2, 1. Szóval, ez is egy állat. Bászki meglep. Nagy állat. De én. Különböző színekben felelhető. Szőrös, hosszú álmot alszik, hatalmas nagy bancsa van, Jeges medve? hát nem, Akkor csak sima medve. igen. A fenébe. Azért ezek a jeges, ez megadható Én fel. meg gondolkodtam rajta, hogy érted, hogy mondom, hogy azt nem mondod, hogy jeges, de hát most nem. Na 3, 2, 1. Szóval nem gondolnád, de ez egy madár. -1. Baszd be! De ez literálisan, de ez hogy? Tehát, hogy a leg ezzel kezdi amúgy. Hogy? A legelső szó, amit kimond, az egy tiltott szó. Oh my god! Ehhez egy Vágod, külön... felépítettem a fejembe, hogy hogyan fogom mondani, azt... És az volt a legelső szó, amit kimondta, hogy madár. Igen. Jó, na menjünk már. Tehát most egy a lényeg, érted? Tehát, hogy Akkor van a repül, szárnyai. igen. Érted? Ez nem tiltott a szárny? Nem, ott nem. Hál' Istennek, mert meghaltam volna. Oké. És mennyi idő van? 25 másodpercet, siessünk. Akkor megnyomom. Tehát ez így nem nyomom. szokott ülni ilyen idegen ágakon. Fecske, Meg Galamb. és olyan nagyon éjszakai, tudod. magolj. Hát Azt mondja, hogy éjszakai. Szuper De amúgy mi ez a harmadik tiltott szó? Ezen kiégtem. Na minden. Jó, nem tudom, valamint kitalálok. Jó, szóljál, hogy mikor. Most. Jó, hát hogy menjen. Jó, akkor 3, 2, 1! Szóval ez egy nagyon keleti állat, nagyon mém. Pont. What? Hát megmondod, hogy keleti állat, tehát első biztos, What the fuck, hogy a vörös pandát mondod. Azt tudod, merre van kelet. Most tudod, hogy ez What the fuck? Mit mondtam, hogy nagyon keleti állat, meg mém. Tehát körülbelül 10 szóból megvoltam. Ezt mondom nektek, srácok, cook that big 2 steps ahead! 2 steps behind. 2 steps ahead! Elolvastad a 6 szót? Nem.
Nem itt bassz meg egy szót olvasom, hogy mi a fasz? Hát tudod, hogy miért nehéz ki a... Jó, mehet amúgy. Na, Tehát, nehogy azzal kezd, hogy egy állat haladjunk. de azt akartam. Haladjunk! Ez egy öreg poén. Úristen. Na, szóval, tehát van agyara. Ez ilyen nagyon vadászós állat. Varacskos disznó. Van szőre. És hát több, nagyon ilyen kamó bundája van. Érted? Kamó bundája. Igen. Meg Agyaras, agyara. húsevő, nagy vadászó, leginkább Ez a mai nap is él? igen, leginkább a rókákra hasonlít. Rókákra. Igen. És az erdőkben szokott... Mínusz 1. Párt meg! A kurva adját a buzi erdőnek! Szóval... Fogalma, agyara van. Nekem az orszarvú jut ez Ez egybe. ilyen, hogy eszi a húst, Varacskos disznó. Disznó. meg Vaddisznó. vadászik. Vaddisznó? Lejártam, hogy az 1 perc. Mindegy, most Akkor amúgy, még mínusz 1. amúgy is az De most lehet, hogy én vagyok, de nekem ebben nem jött át. Nem, csak hát itt Agyaras. lehetnek a szavak. Agyaras, Tudják. vadászik, kamó. Kamó. Hát maradjunk annyiban, hogy tehát, érted, olyan, mint egy... Olyan, mint egy róka, csak nagyobb. És ez ilyen... Milyen állat? közösségekben él. Nagyon szeret együtt vadászni. Farkas, vagy nem tudom. Igen! És 0 pontot kapok! annak milyen agyara van egy farkasnak? Hát látod, de a fejüket? Milyen? Az A varacskos disznó, meg amiket mondtam, annak van agyara. Hát jó, hogy kilóg, érted? De most egy kicsit ennek is kilóg itt a száj. De az a foga! Az a foga! Az hogy lenne az agya? Magyar! Na, elkenték. Nem tudja, dehogy. Na most, ha beírom, hogy farkas agyar, szerintem a Google az gyakorlatilag leáll, vagy nem tudom. Figyelj, beírom, hogy farkas agyar. Jó, hát ez... What? Már a mamuton gondolkoztam, hogy... Igen. Farkas agyar kés. Na, Az agyara. az csak egy nagy metszőfog. Én ezt nem mondom agyarnak. Szar lehet varni. Tehát most itt edukálod tálmán. Szóval sok szokott lenni a ház körül, de nem a nappali időszakban. Hangy. The fuck, bro? Ezt hogy raktad össze? Jó, szóval... Hát sok szokott lenni. igen, kellemetlen, ha hozzáérsz. A mérete nem a nagy feletendál. Az a, minden szó ide le van írva, amit... Azt nem mondtad, hogy szőrös? Hát nem szőrös, éppenséggel nem szőrös. Kemény a felülete, és ha hozzáérsz, akkor az fájdalommal tölt el. Nem De lejárt. Jó. Mert barnának vagy neked? baj. Nem nappal jön elő. Kellemetlen, ha hozzáérsz, és nem nagy. Jó, mit tudok meg elmondani róla? Mást egyébként amúgy nem, mert minden le van írva ide, szóval ebből kéne így kitalálni. Ebből hogy- kéne. Mhm. De hozzáérsz, akkor... Akkor az fájdalmat tölt el. És nem hagyja. Csak lehetne hagyja. Hát nem. Valaki aranyosnak is tartja ezt a kis állatkát. Nem sündös. Igen. Köszönöm. Mi van a tiltó? Hát a tüskés, szúr, erdő, éj, gömbödik, kicsi. Más nem tudok elmondani a sünről. Mit mondjak Nem, még? bőven Ez van. Mit? Hát Na, például milyen van szoknyám, egy- skerál. Mi? Gyors. Felhúz a szoknyát, a skerál. Az De annyi a mi? lényeg, srácok,
Jó voltam úgy. Ja, ez volt a harmadik, ugye? Igen, a harmadik. Ja. Amikor Úgyhogy már csak 2 van a Bio 5-ből, és utána valamit kitalálunk, hogy a vesztesnek mit kell csinálnia. Lehet, hogy be kell sétálnia egy pókokkal töltött helyiségbe. Nem, ilyet nem fogunk csinálni. Tehát akkor inkább... Na, srácok, akkor ennyi volt a Köszönjük, videó. hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot. Ha pedig nem tetszett a videó, akkor is. Azt te mondjad, de nincs olyan, nem tetszik. Nincs olyan! Na, akkor is a lájkot, de akkor írjátok meg, hogy nem tetszett. Na, srácok, annyi a lényeg, hogy ha tetszettek, akkor kommenteljétek, hogy melyik rész, meg hogy mennyire voltam fogyatékos, meg mindent. Meg hogy mit csináljunk a következő videóba. Adjatok ötleteket. Ja igen, tényleg, a Barna vs. Viktorra adjatok ötleteket, hogy mi legyen. Meg csatlakozzatok a Discord szerverre, meg hype-oljátok a videót. Bent van a leírásban. Hype-oljátok, mindenki, aki telefonon van, most nyomja be! A videó alatt, ahol? Hát tudod, tehát kommenteljetek először, és akkor utána átdob titeket egy hype, és akkor azt is nyomjátok. Az összes hype pontot nyomjad rá. Minden hype pont! Na nem, akkor megtalálunk! Ott akarok lenni a heti top 100-ban! Na szevasztok srácok, találkozunk Sziasztok, legközelebb. hello, hello, hello!